Betlehemi pásztorokkal, de jól előveri, betlehemi lasszolni Jézusukra lenni. Én is vinnék ajándékot Jézusoknak magam, összedém a szívemet kicsi jászolagom. Mi ünnepeljük most ez a gyermekség? Fiúk, lányok, kicsik, nagyok, többenő szemben. Az Isten dicsérjük, mint akik itt vagyunk, énekkóval, imádsággal, előtte fordulunk. Mert a Szent Fiát Jézusnak ajándékul adta, azért örvendek, mert karácsony vannak. Angyalok énekelték, az angyalok énekelték már 2000 éve, hogy legyen az emberek közt itt a földön béke. Békességet hozott Jézus szeretetet nékünk, hogy mi tart a földi élet, boldogok lehessünk. Égi fény, Betlehemi éjszakában hirdetik az angyalok, megszületett a megváltó, szent az égen fényzerül. Égi fény és égi bék, költözött a földre le, fogad te is a szívedbe, jár csak mindig ő vele. Karácsonypárán, nagy ünnepre gyűltünk össze, kicsinek és nagyobb, karácsony ünnepig olyan boldog vagyunk, karácsonyfa